2 óra 30-kor kellett volna, hogy induljon a gépünk, körülbelül 3 órakor startoltunk el. Felszállás után nem sokra felszolgálták az italokat, azután nem sokára hozták az első étkezést. Ez lezajlott, ezután besötétítették a repülőgépet, mindenki csendes pihenőre vonult, van, aki ülésén elfeküdve aludt, van, aki ülve bóbiskolt. Leszállás előtt körülbelül 2 órával lámpakapcsolás volt. Elkezdték előkészíteni a reggelinket, mivel hogy már magyar idő szerint 10 óra 45 perc van, és itt olvasom a kis komputeren, hogy kínai idő szerint 4 óra 45 perc. 1 óra 23 perc van a tervezett leszállásig. Hát az utat fűszerezték, kisebb-nagyobb rázkódások, nagyon pici kis légörvények, nem volt semmiféle extra. Igen, most szolgálják föl hátam mögött az ital. Kérjen narancsát. Útközben többször sétáltak végig vizes poharakkal. Meg a finom teával. Csak hát igen, a tea az sajnos, arról hamar lesz. 2-t kérték? Igen, de úgy látom, hogy a te sorodba fognak adni a következő. Ja. Azt, hogy hol tartunk, milyen magasan, milyen sebességgel haladunk, folyamatosan lehet követni ezeken a monitorokon. Egy távirányító van a tévéhez, amivel kapcsolhatom a csatornákat, egyik csatornán jön ez a GPS adás. Folyamatosan tudom, hogy mennyi a tervezett idő érkezésig, mennyi ideig repülünk, mennyi az idő Magyarországon, mennyi az idő Pekingben. Hőfokot, magasságot, sebességet. Köszönöm szépen!